ötletem jött, hogy Zsigulim lesz, megfogtak az oroszok. A minőség miatt vettem. Egyedi karosszéria kialakítás, szúrófények, gajtörő ráncson felfogatva, kétszínű fényezése van, gyárilag 1.3-as, 60 lóerős, 8 szelepes blokk van benne, beletettünk egy 0.6-os műszerfalat, 21.07-es ülések, sportkormány van benne, 13-as biliárdgolyó a váltó. Amit szerették vele, egy 1.7-es zsugorblokkot belerakni, nagyszelepes hengerfeje, direktszűrő, 4 leomlós kipufogó rendszer, tolókerekes váltó, sperdifi, megerősített futómű, VFTS szélesítés, nagy alufelnök, 2 kagylóülés a sportosság miatt, és ennyi. De most akkor mondjam el, hogy mi van az autóban. Pikkes tető volt! Erre b***a hülye! Na hello. Na akkor elmondjuk. Na most akkor mit mondjak?